1808-ban, május 2-án, szikrázó tavaszi napfény és késő délután, szívemben szerelem Karlitoszra gondoltam éppen, és jöttek a bérkatonák, és körülfogtak engem. Én, Manuella, csak andalogtam éppen. Én, Manuella, a szerelmem elébe mentem. Rám támadtak hatan, hetet szíven szúrtam, az ölemet kívánták ezren, és döftem az onnyomban. Jöttek a mamelukok, voltak vagy 300-an, és én, Manuella, csak a szerelmemet láttam. Ott a hídnál, a híd főnél, ott akadtam el. Gúzsba kötöttek minket, és úgy hurcoltak el. Keserű, sóhajok, öregek, gyerekek, lesz-e holnap, mi lesz velünk, túléljük-e ezeket? Én, Manuella, csak andalogtam éppen. Én, Manuella, a halál torkához értem. Másnap hajnal tájban, a fal előtt, kint a téren, 409 társammal együtt a sortűzzel szembenéztem. Puskacsövek meredtek rám, 74. a sorban, és én, Manuella, igazán fiatal voltam. Itt élek azóta, ez a város negyede. Sokan úgy is mondják, hogy a csodák pereme. Nem tudja senki sem, mit jelent az én nevem. Szerelem, szabadság, szabadság, szerelem. Én, Manuella, egy francia pék lánya. Én, Malazánya, a spanyolok zsandárkja. Hallgassátok!